Sziasztok! Ma is ide fújt engem a szél az erdőbe kanalat faragni. Itt van mellettem a donór. Egy nemrég a viharban kidőlt nyírfa, úgyhogy ebből fogok egy kanalat faragni, és meg fogom mutatni a lépéseket, hogy én hogy tanultam és hogy csinálom, illetve végig kommentálom a dolgokat, a folyamatot. Akit érdekel, az tartson velem. Ugye felmerül a kérdés, hogy miért is kell tudni kanalat faragni. Ugye a bushcraft része ugye a famunka, a fafaragás, eszközök készítése, és ugye ebbe bele tartozik a kanál. Több előnye is van annak, ha az ember tud kanalat faragni. Egyrészt ez egy nagyon, ugye hát kb. A leghasznosabb evőeszköz, mindent meg lehet vele enni, tehát ha van az embernek egy kése, meg egy kanala, akkor lényegében a villa nem is szükséges terepen, egyrészt. Illetve nagyon jól el lehet vele ütni az időt, hogyha az ember mondjuk hosszabb túrán van, mondjuk pihen, akkor lehet egy kis időt szakítani egy kanálfaragásra. Aki akar, az improvizálhat is, de nem ez a célja. Tehát nem ezért kell tudni kanalat faragni, hogy majd megoldom a helyszínen és improvizálok, hanem nagyon banális oka van. Ez nagyon jól fejleszti a szemkész koordinációt, a térbeli látást és az arányérzéket, ami ugye az összes faragási munkánál ugye jól fog jönni a jövőben. Ugye, hogy mivel faragok, mivel én kezdő voltam, amikor ugye elém tévedt a kanálfaragásnak a témaköre, ezért ugye követtem az ajánlásokat, tehát egy nagyon átlag, nagyon egyszerű kanálfaragó kést vettem. Ugye ez kicsi és közepes méretű kések, kanalak elkészítésére való. Ugye, aki nem tudja, annak mondom, hogy a kanálfaragó késekből többféle létezik. Ugye van jobbkezes, meg balkezes, attól függően, hogy melyik a domináns kezünk. Ugye a jobbkezes kéz, annak az balra vág, tehát felén van a vágóéle, a balkezesnél fordítva, illetve lehet kapni olyat is, aminek mind a két oldala éleze van, tehát egy ilyen szempontból ugye semleges kialakítású kés. Illetve van mindenféle méretű, tehát mondjuk egy csanak vagy egy nagyobb edény kifaragása az arányosan nagyobb kanálfaragó kés kell. Leggyakrabban ezek a belépő szintű kanálfaragó kések mellé jár egy kisméretű faragókés is, ugye ezt is lehet használni díszítésre vagy finom munkákra, de ebben a videóban én egy sima egyszerű morakést és egy kanálfaragókést fogok használni, illetve egy fűrészt. Hát amit én fogok mutatni, az nem műhelyi faragás, tehát ennek nem az a célja, hogy tökéletes, cizellált, hibátlan kanalat állítsunk elő végtelen eszközzel, hanem ez arra való, amikor az ember mondjuk túrázik, vagy csak kiszalad az erdőbe, esetleg expedíció van, és nagyon kevés eszközzel akar egy kanalat készíteni. Mint ahogy mondtam, ezért mindösszesen 3 eszközre lesz szükség, egy fűrész, egy kanálfaragó kés és egy rendes késre. Ha már műhelyi faragást említettem, akkor tudom ajánlani Ihász Lacinak a csatornáját. Ott ő mindenféle eszközt készít, ugye otthoni körülmények között inkább, és ez nem reklám, csak tény. Ugye Laci nekem nem küldött egy nagyon vastag borítékot még. Illetve a leírásba beteszek egy-két hasznos videót, egy svéd kanálfaragó instrukció videót, ugye Ihász Laci csatornájának a linkjét, illetve a rengetegszer emlegetett könyvemet, amit Paul Kirtley írt, abban is lépésről lépésre le van írva a kanálfaragás mikéntje, illetve tanfolyamon is ugye meg lehet tanulni, különféle workshopokon is. Aki kanálfaragásra adja a fejét, meg akarja tanulni, annak hasznos tipp, hogyha a fiókból kivesz egy rendes kanalat, és azt használja mintának, próbálja megérteni ugye a dimenziókat, az íveket, a szögeket, illetve lehet készíteni kartonpapírból és egy nagyon egyszerű mintát, és ugye az alapján kimérni a fát.
Ettől függetlenül mindenképpen hasznos hosszú távon megtanulni, ugye szabad kézzel rajzolni fára egy kanalat, mert akkor ugye nem lesz szükség semmilyen mintára vagy egyéb segédeszközre. Hogy milyen fafajták alkalmasak erre a célra, igazából elég sok fafajta szóba jöhet, de talán kezdőknek inkább puha fákat érdemes keresni. Mindenképpen kerülni kell a mérgező fákat, illetve a gyantás fákat. Ami ajánlott a hársfa, nyírfa, nyárfa, fűzfa és hasonlók. Nyilván előny, ha olyan fajtát választunk, ami nem szálkásodik. Friss, nedves fából vagy száradt fából kell faragni, én ebben nem tudok állást foglalni, én mindig azzal dolgozok, amit találok. Ugye a frissen vágott nedves fánál az a rizikó, hogy az ember ugye kifaragja a kanál fejét. Ez egy nagyon vékony fadarab lesz, így természetellenesen hamar, gyorsan szárad ki a fa, ezért el tud repedni. Ezt mindenképpen ugye fejben kell tartani. Nagyon száraz fáknál is ugye meggyűlhet az embernek a baja a faragással, de igazából itt tapasztalat alapján lehet leginkább rájönni, hogy mi működik, mi nem, illetve hozzáért embereket kell erről megkérdezni. Tehát nem engem. A fadarab kiválasztásánál ugye tudunk segíteni magunkon azzal, ha eleve olyan fadarabot keresünk, aminek van egy természetes íve, ami hasonlít a kanálra, és nem pedig egy teljesen egyenes darabból akarunk egy ívelt kanalat létrehozni. Illetve fontos, hogy csomó és görcsmentes legyen az a fadarab, amivel dolgozunk, mert bárhol van a kézkanálon egy görcs, vagy csomó, vagy bármi egyéb sérülés, az egyrészt megnehezíti a faragás menetét, másrészt nagyon gyengíti a szerkezetét a kanálnak, tehát nem lesz hosszú életű. És segítünk magunknak azzal, ha olyan méretű fadarabot választunk, ami nem sokkal nagyobb, mint maga a kanál, ezért relatíve kevés anyagot kell majd eltávolítani, ugye ne turáztassuk magunkat azzal, hogy egy teljes röngből akarunk egy kanalat ugye kikaparni. Egy körülbelül ilyen 15-20 kanál elkészítése után nekem az volt a legnagyobb tanulság, hogy teljesen másképp kell gondolni a fából készült kanálra, mint egy fémből készültre, hogy nem igazán lehet ugyanazokat az íveket, szögeket, mélységet előállítani, mert ugye fával dolgozunk, nem pedig fémmel. Nekem gyakori hiba volt sokáig, hogy túlságosan mélyre faragtam a kanálnak a merítő részét, a fejét, az átmérőhöz képest, ezért nem tudott benne rendesen elfordulni a kanálfaragókés, tehát egyszerűen csúnya lett a végeredmény. Az eszközökről még annyit, hogy ugye gondolom kell mondani, hogy nagyon fontos, hogy a lehető legélesebb legyen mind a kés, mind pedig a kanálfaragókés, úgyhogy én most hoztam magammal egy ilyen kanálfaragókés élező botot. Ezt én faragtam egy nyárfadarabból, amire 500-as, tehát P500-as csiszolópapírt tekertem rá, és ezzel meg tudom úgy nagyjából élezni akár a munkafolyamat közben is, egész gyorsan a kést, hogy ne kelljen erőlködni faragás közben. Ha kész vagyunk, akkor lényegében két lehetőségünk van, tehát vagy úgy hagyjuk a kanalat, ahogy elkészítettük, ugye ennek is megvan a maga szépsége, hogy látszódnak rajta a faragás nyomai, vagy van az a lehetőség, amikor rendesen finiseljük, jobb szó hiány. Ez azt jelenti, hogy csiszolópapírral ugye mindent simára csiszolunk, utána pedig valamilyen élelmiszerfogyasztás szempontjából biztonságos olajjal, mint mondjuk ilyen lenolajjal, nem a forralt, hanem a sima lenolajjal mondjuk átítatjuk. Ez segít kialakítani egy védőréteget a kanálon, vagy bármilyen evőeszközön, amit faragtunk. Nem fogja magába szívni sem a nedvességet, sem az ételeknek az ízét, aromáját. Tehát ezzel meg tudjuk növelni az élettartamát. Ezért fontos megjegyezni, hogy ez a finiselés ne arról szóljon, hogy eltüntetjük a saját hibáinkat, hiányosságainkat, hogy lényegében behazudjuk magunknak, hogy milyen jó kanalat faragtunk, hanem akkor gyakoroljunk addig, amíg igazán vállalható eredmény nem születik.
Meg is van a fadarab. Én nagyjából ezt láttam bele. Ezt az ívet. Mivel ez nyírfa, ezért sosem lehet tudni, hogy mi van belül. Úgyhogy szét fogom ütőfázni, és akkor kiderül, hogy van-e benne görcs, vagy nincs. Na hát ez meglepően szépen ment, erre én még nem számítottam. És akkor ugye 2 darab keletkezik, van egy ilyen negatív hajlású. Nem ezzel fogok most dolgozni, hanem ezzel megvan a fél kanál alak. Most először egy kicsit megtisztítom az egészet. Ugye a faragásnál már csináltam erről videót, de figyeljünk a biztonságos testhelyzetet, tehát még véletlenül se így faragjunk. Ne kerüljön a testünk a penge vonalába, számítsunk arra, hogy ha mellé megy a penge, törik vagy ugrik valami, lábunkkal vonuljunk ki a penge útjából. Elkészült a darab, nagyjából lenagyoltam. Itt most van egy görcs, de most még egyelőre nem aggódok miatta, mert kívül van, nem pedig belül. Következő rész az, hogy ugye felrajzoljuk rá a kanál mintát mindkét síkban. Ugye ez az egyik sík vagy nézet, ez pedig a másik. Ez a felrajzolás, én nagyjából ezt látom most bele. Másik síkba is akkor nagyjából a szöget felrajzoltam. Következő lépés, hogy ide fűrésszel bevágok 2 stop cutot, és le fogom ütőfázni mindkét oldalát, hogy ne kelljen annyit faragni. Ha túl vékony a fa, vagy nincs fűrész, vagy bármi egyéb ok miatt, akkor ugye kénytelen az ember ezt késsel lefaragni, ami ugye időigényes. Ez ugye azért fontos, hogy ha ütőfázok, akkor ne szaladjon el a rost, tehát ne hasodjon bele a fának ebbe a felébe. Innen is megpróbálok fűrésszel levágni a fölöst. Akkor vagy sikerül, vagy nem. És akkor íme le van nagyolva a kanál. És akkor most jön a türelemjáték, hogy késsel farigcsálom. Közben a honvédség is itt repked. Ugye nem messze vagyok egy gyakorlópályától. Úgyhogy mostanában a tenger alatt járón kívül már minden járműnek a hangját hallottam, most ezzel nagyon nem tudok mit kezdeni. Egyre látható, hogy nem több 100 000 kilométerre vagyok a civilizációtól, de ez van.
Így néz ki lenagyolva az egyik síkból, ezután jön a következő. Ez fontos amúgy munkánál, hogy mindig csak egy nézetbe dolgozzunk. Így nem lehet hibázni. Íme ez a lenagyolt kanál. Most fogok elkezdeni áttérni erre a részletre, ki fogom mélyíteni. Azért hagytam egy kicsit vastagabbra, hogy nehezebben száradjon ki, legyen egy kis időm szépet csinálni. De a kanálfaragásnál én csináltam egy ilyen kis tokot, ezért bármikor ideiglenesen rakom le, sosincs szabadon a penge. Tehát ezzel egyrészt minimalizálom a balesetveszélyt, hogy mondjuk beletenyereljek. A másik dolog, ugye a kanálfaragó mozgás. Ugye az szokott a helytelen lenni, hogy az emberek a hüvelykújjuk felé közelítik a pengét. Az egyik hiba. A másik dolog az, hogy túl nagy szögben akar az ember, ezért akad, erőlködni kell, és ezekből lesznek a balesetek. A helyes mozgás az, hogy egyrészt eldugom a hüvelykujjamat, a másrészt ilyen kaparó mozdulatot akarok csinálni, és egyszerre csak mindig kis anyagot akarok eltávolítani. Nem erőlködök, a faragás iránya az a szálirányra merőlegesen történjen, mert így nem fogjuk tépni a szálat. Hogyha már gyakorlottabbak vagyunk, és vagy előrébb haladtunk a faragásban, és vagy nagyon éles a késünk, akkor lehet mondjuk szálirányra 45 fokban, esetleg száliránnyal párhuzamosan, de én nem szoktam miatt, én mindig merőlegesen. Nekem ez működik, ez vált be. A jelenlegi szintemen ezt tudom. Csak akkor egy kis példa. A másik irányról, ha fordítani kell, akkor lehet ezt az asszisztált mozgást, vagyis pontosabban fogást alkalmazni. Kicsit is suta, hogy a telefonon keresztül nézem magam, de szerintem érti mindenki, hogy mire gondolok, hogy óvatosan. És ugye látszik, hogy befejezem a mozdulatot, tehát nem a hüvelykujjamhoz húzom, hanem egy ilyen rövid, merő mozdulat.
Kicsit már rámesteledett, úgyhogy én abból is hagyom. Még ezt tudnám egy kicsit farigcsálni, szépíteni a nyelét, de körülbelül 1 óra alatt én ezt tudom összehozni, ezt a fajta kanalat.